Sziasztok! A képen látható florárium kávécserjéket tartalmaz. Amikor elkészült, akkor körülbelül ilyen magasak voltak a növénykék, de hát ugye, ahogy múlik az idő, nőnek, és eljön az a pillanat, amikor már szinte eléri az üveg tetejét, ami hát tulajdonképpen még nem következett be, de már majdnem. Most meg fogom mutatni, hogy mit lehet ilyenkor csinálni, mert azért ez egy gyakran előforduló kérdés, hogy mi történik, vagy mit lehet tenni akkor, hogyha kinövi a floráriumot a növény. Hát semmi, nem kell kétségbe esni, ez egy nagyon egyszerű dolog. A legtöbb növény, amit beültetünk a floráriumba, az bátran visszametszhető. Például a kávécserjét is nyugodtan vissza lehet vágni, hogyha már túlságosan megnőtt. Arra kell figyelni, hogy a levelek fölött, tehát 2 levél fölött vágjuk el a szárat. Ezt megpróbálom már egy kicsit ráközelítve megmutatni. Tehát az a lényeg, hogy most az olló hegyével mutatom, ugye itt van a növénynek a szára, és ez az egyik levél, meg ott a másik levél, és körülbelül itt megpróbálom majd elvágni, és akkor majd idővel itt a 2 levélnek a tövénél új hajtások fognak megindulni. Ezt úgy szokták mondani, hogy bokrosodik a növény. Tehát itt fogom, és egy hosszabb ollóval nyisz. Így. Most egy csipesszel megfogom, mert a leveléhez nem szeretnék hozzáérni. Ehhez még ember nem nyúlt hozzá, az annyira szépek a levelei. Egy vízcsepp sincs rajta, hiszen zárt florárium volt. Ha víz rá is ment, az teljesen a párából vissza desztillálódott víz, tehát lecsapódott víz, tehát vízkövet semmiképp nem tartalmaz, ilyenkor még gyönyörű szépek. Ezt egyébként, ez egy hajtás, ezt nyugodtan el lehet dugványozni egy másik floráriumba, és akkor itt ezen a részen fognak majd gyökerek kinőni a növénykéből. Tehát ezt egy nagyobb floráriumba, amiben elfér, be lehet dugni a földbe. A lényeg, hogy zárt párás florárium legyen, tehát hogy nem nyitottba, mert akkor a nyitott florárium esetében az történik, hogy sok levélen nagyon sok nedvességet veszít a növény, és hát akkor ki fog száradni, mielőtt még meg tudna gyökeresedni. Van még egy másik, ami szintén egy kicsit meg hosszabb, azt is le fogom most vágni. Tehát ez is egy ilyen pici kis hajtás, tehát ez a vége. Nagyon szép, az ember sajnálja de levágni, viszont nem kell megijedni, ezekből új növények fognak fejlődni. Persze minél hamarabb földbe kell tenni, vagy párás helyre. És most így néz ki, gyakorlatilag olyan, mint beültetésnél, pontosan ugyanaz a magassága van, és most megpróbálom fölülről megmutatni, hogy ezeken itt vágtam el. Itt fognak kihajtani. Itt. Illetve a másik esetben itt. És ilyenkor meg lehet ragadni az alkalmat, és valami hosszabb csipeszt, amin van egy kis papír, és szépen letisztogatjuk az üveget. Aztán vissza lehet zárni. Így. Teteje. El is készültünk a visszametszéssel. A metszés óta elröppent 13 nap, majdnem 2 hét,
és most meg tudom nektek mutatni, hogy hogy is néz ki a kávécserje. Kicsit ránagyítok. Itt a két vágási felületen egész jól lehet látni, hogy már beszáradt a vágási felület, és mellette már egy levélke, és hogyha innen egy kicsit jobban meg félrehúzom, akkor lehet látni egy másik hajtáskezdemény is ott már kezd kifejlődni, ugyanúgy ennél a másik növénynél is, mert ez ugye két növény itt egymás mellett. Úgyhogy a metszés úgymond sikerült, még ennek adok egy körülbelül 2-3 hetet, egy hónapot, és ezek a levelek, ezek pontosan ilyen nagyok lesznek majd.